Nincs semmi, amit adhatok neked. Ezt te is tudod. Csak egy dolgot adhatok neked. Az életemet. Meg ilyen reggelit az otthonunkban minden reggel. Kérlek, mondj igent. Ha igent mondasz, esküszöm, ez lesz életem legszebb reggelije. És a legfinomabb tea, amit valaha ittam. Minden egyes reggel. Akarod az életem? Hozzám jössz feleségül? Hm? Nem. Nem mehetek hozzád, Kemal. Kérlek, bocsáss meg nekem. Nem maradhatok melletted. Azt mondtam, hogy veled megyek, de aztán sokat gondolkodtam, és nem tehetem. Életem. Annyi minden van, amire nem mondhatok nemet, és ami visszahúz engem. Nem mehetek veled. Nem köthetem hozzád az életem. A mi életünk nem illik össze. Nem illek bele a te világodba. Felejts el engem, Kemal.